Bélszín. Parasztmódra. Hozzávaló. Döglött állat, látőleg tehén. Fű, mert nincs fűszerünk. Egy csipet só, vagy cukor, az mindegy. Krumpli, lehetőleg halmozatlan. Elkészítési mód. Először is fogjunk egy tálat, öntsük bele a belet, utána szórjuk meg egy kicsi fűvel, tegyük be a sütőbe 100 fokra, és akkor vegyük ki, amikor a kakas 3 kukorékol, és a végeredmény egy gyönyörű bélszín. Kösz, hogy megnézted! Ha tetszett, kérlek lájkoljad és iratkozzál fel. Majd osszad is meg!